Éder asztalosmester története napjainkban. Édermester nem egyszerűen asztalos volt, ő volt a fa suttogója. Műhelyében a fűrészpor illata keveredett a frissen vágott fenyőfa édes aromájával. Bár a keze alatt a nyersdeszkák precíz bútorokká formálódtak, az estéi egyre inkább a papírmunkáról szóltak, amit jobban utált, mint egy rosszul élezett gyalut vagy egy lábatlankodó koboldot. Az évek során lassan megbarátkozott a modern technikával. A fiókjában heverő régi nyomógombos telefont egy okostelefonra cserélte. Megtanulta használni az e-maileket, és még egy-két szakmai csoportba is belépett, de a szíve mélyén maradt a régi iskola híve. A füle mögül előhúzott ceruza és a kockás papír még mindig a legfőbb bizalmasa volt, amikor árajánlatot kellett készíteni, és ez volt a munkájának leggyűlöltebb része. A meg nem térülő ajánlatokba fektetett órák minden alkalommal egyre jobban fájtak. Egy nap besétált a műhelybe egy fiatal pár, Anna és Péter. Tele voltak energiával, ötletekkel, és egy tablettel, amin több 100 kép volt a tökéletes konyhabútorról. Szia, édermester! Kezdte Anna csillogó szemekkel. Ezt a konyhát szeretnénk, de egy kicsit másképp. Mi lenne, ha ez a szekrény nem nyílóajtós, hanem fiókos lenne? És ha a munkalap nem tölgy, hanem dió? És ha a felső szekrény 10 centivel keskenyebb, de a másik meg 15-tel szélesebb? Éder hallgatta egy ideig, és csak bólogatott, hogy érti, de a gyomra összerándult. Ez nem egy árajánlat volt, ez legalább 10. Egy teljes hétvége, elveszve a számok útvesztőjében. Érezte, ahogy a fűrészelés öröme átadja a helyét a fásultságnak. El akarta vállalni a munkát, de a gondolat, hogy ismét napokat töltsön ajánlatkészítéssel és lehet meg nem térülő munkával, szinte fizikai fájdalmat okozott. Azon az estén, miután a pár elment, édermester a papírhalmok fölött görnyedve majdnem feladta a munkát. Elővette a telefonját, hogy elterelje a gondolatait, és végig görgette az egyik asztalos csoportot. A szeme megakadt egy bejegyzésen. Egy fiatal kolléga panaszkodott a sok fölösleges ajánlatkészítésről, amelyekre még egy visszajelzés sem érkezett. Édermester már épp írt volna egy együttérző kommentet, amikor meglátott egy választ alatta. Mester, te még mindig papíron számolsz? Nézd meg a Cutlist Tools Snap-in webappot. A telefonodon pár kattintással tudsz árat számolni, és ehhez csak be kell olvasni azokat a furcsa alakzatokat. Teljesen megváltoztatja a játékot. Éder szkeptikus volt. Snap-in? Úgy hangzik, mint valami hókusz-pókusz. De a kétségbeesés erősebb volt a gyanakvásnál. Rákattintott a linkre. Egy egyszerű, letisztult weboldalt látott. Óvatosan próbálgatta, először ügyetlenül, sok hibával, néha még visszatért a kockás papírhoz is, de estéről estére egyre jobban megbarátkozott vele. Egy hét múlva már kinyomtatta az első QR kódos címkéit is, bár közben nagyokat pislogott a kockás papírra és a ceruzára. Amikor Anna és Péter visszatértek, édermester még mindig ösztönösen a ceruza után akart nyúlni, de aztán eszébe jutott az új szerszám. Oké, akkor nézzük újra, kezdte Anna csillogó szemekkel. Mi lenne, ha mégis a fiókosra cserélnénk, de fehér ajtókkal? Édermester halvány mosollyal bólogatott. Pillanat, kipróbálunk valami újat. Elővette a telefonját, És kicsit ügyetlen mozdulatokkal, de beolvasta az egyik QR kódot. A bútor megjelent a kijelzőn, a rendszer pedig a háttérben újra számolt mindent. És ez így mennyibe kerülne? Kérdezte Péter. Édermester egyszerűen átfordította a telefont. A képernyőn megjelent a friss tételes árajánlat. A pár nagyon meglepődött.
Nem a számok miatt, hanem a profizmus és a gyorsaság miatt. Azonnal rábólintottak. Attól a naptól kezdve Éder mester estéi újra a fáról szóltak, nem a számokról. Bár a szívében mindig jobban szerette a fa érintését, mint a telefonja képernyőjét, be kellett látnia, hogy ez az új digitális szerszám adta vissza neki a legértékesebb alapanyagot, az időt.